Most viszont hát borzongó érdeklődéssel figyelem az úgynevezett fiúcsapatoknak és lánycsapatoknak a tevékenységét. Már ott tartok, hogy én is csinálnék egy ilyet. Nem kell hozzá olyan sok, de néhány szempontot szerintem feltétlenül figyelembe kell venni. Keressünk mindenek előtt 4 tehetséges fiatalt a rokonságunkban, a lépcsőházban, esetleg a telefonkönyvben. Próbálkozhatunk hirdetéssel is, de ezzel egy nagyon lényeges kört kizárunk az analfabétákra. Gondolom. A legfontosabb a image. Ha fiúk, borotválják le a mellkasukat, ha csak nem David Hasselhoffra vesszük a figurát, azokat a lányokat azonban, akinél szükség lenne ilyesfajta beavatkozásra, nyugodtan zárjuk ki a jelentkezők köréből. Legalább egy ember azért kell, akiről elképzelhető, hogy van barátnője, és el is tudja mondani azt a mondatot, hogy mi éneklünk és csináljuk a zenét. Szükség esetén ez azért mehet playbackről is. Hát ismerkedjünk meg egy-két ilyen fiúcsapat, lánycsapat szöveggel. Mondjuk így kezeljük ezeket költői alkotásként. Kóstolj belém, baby. Kóstolj belém, baby. Kortyolj a szívemből. Hidd el, mindenem a régi. Ájulj el a gyönyörtől, kóstolj belém, baby, kortyolj a szívemből. Az alakom, a zamatom, mindenem a régi, ájulj el a gyönyörtől. Siess, siess, nagyon gyere ide, én vagyok a farkas és te az őzike. Egy igazi bambina, hát kortyolj a szívemből, míg a szívem bírja, és soha ne félj, vedd el mindenem. Most figyelj! Ez rövid, csak egy rövid részlet. Őrzöm az ablakod. Ilyen biztonsági őr a csávó nyilván, és ha már ott van, meg is sajt. Na mindegy. Őrzöm az ablakod. Azt mondja, ilyeneket nem szabad mondani, nem. Ezt ma is majd kifütyüljük. De füttyentés közben egy kis galambocskát engedés. Ezt apukám csinálta mindig, de így köhented, már megint. Na várjál, térjünk vissza a költészethez, Mondtam, hogy feljövök, mint a szerb válogatott. Hát olyan voltam, mint az őszi lepkefing. De most nagyon jó vagyok, úgy érzem. Na, és ezt önök is visszajelzik, és köszönöm szépen. És látják, és ez nem egy előre vezényelt taps. Várjál még, van egy kis költészet. Figyelj, de erre figyelni kell. Ma éjjel, tehát őrzem az ablakod. Ugye a iskolába emlékeznek, kellett mondani a címet. Anyám tyúkja. Őrzem az ablakod. Ma éjjel őrzöm már az ablakod. Tudod, ha ezt agyilag feldolgozzák, ami most jön, feladom a szakmát. Azt mondja, ma velem játszik tanút a szél. De ő kukkol, vagy minek a tanúja? Vagy nézi a csajt, és a szél közben őt leleplezi, mint tanút? Vagy mint kukkolót? Ma velem játszik tanút a szél, és lassan bekúszom a lágy lepedő alatt. Hát még benn sincs, de egy olyan téri ugrás van, ugye a költészet így átlendül bizonyos dolgokon. Na figyelj! Temesse szerelmedbe. Baby! A szememben mit látsz? Hát nagy vérereket. Csípát, így van. A szememben mit látsz? Ha ott magadra rátalálsz. Mikor egy ölelésre vársz, de könnyeitől félsz. Félsz, ha hozzám érsz, bár szíved fáj, mióta a rossz úton jár. Így elengedi a verset. Szóval így szájlékhajó. Várjál, van még egy verszak, és aztán befejezzük.
Bébi. Nézd újra itt a tél. Havas fák közt sír a szél, hát azért ezt egy 423-szor már hallottuk. Na de most jön, várj, megőrülsz? Havas fák közt sír a szél, jégcsapján más zenél. De mi a más épázza csajt, vagy mi a, ez tulajdonképpen egy ilyen féltékenységi drámában vagyunk, vagy mi ez? De értünk szól a dal, mint egy tomboló vihar, most ébredj fel, s álmunk is életre kell. Köszönöm szépen!